Csendesnek kellett volna lennie, csak én, a fiam, egy hétvége, amikor senki más neve nem volt a falakon, és senki más hangja nem hallatszott a folyosón. Nincsenek születésnapok, amelyekre nem hívtak meg. Nincsenek viccek, amelyek nem akartak bántani, de valahogy mindig bántottak. Végre csak én és a saját kezemmel vásárolt házam. Az út Lake Arrowhead felé szinte tökéletes volt. Az a fajta út, ahol a fák éppen annyira hajlanak, hogy a eget festményként keretezzék. Jonas mellettem ült, fülhallgatóval a fülében, és valamit pötyögött a telefonján. Nem sokat beszélt, de amikor rám pillantott és meglátta a mosolyomat, visszamosolygott. Az elég volt. Ez a faház, a villám, nem volt nagy. Nem is kellett annak lennie. Minden sarkában ott volt a kezem nyoma, a padlótól kezdve a függönyrudakig, amelyeket véres ujjpercekkel és egy YouTube videó segítségével szereltem fel. Behajtottam a kavicsos felhajtóra. A kezem megdermedt a kormányon. Autók álltak ott. 4. Nem, 5. Szépen sorban, mintha valaki bulit rendezett volna. Egy Range Rover, amit nem ismertem fel. A nővérem, Barbara Lexusa, a szüleim régi Buickja. Jonas felült. Vendégeink vannak? Nem válaszoltam. Nem tudtam. A mellkasom szorult, mintha valaki gumiszalagot húzott volna a tüdőm köré, és folyamatosan csavargatta volna. Az ajtó nem volt zárva. Bent már nem az enyém volt a ház. Valaki a csendet, amit én teremtettem, egy parti zsongásával váltotta fel. A szobához képest túl hangos nevetés, csengő poharak, zene, ami a hangszórókból dübörgött, amelyeket hetekkel ezelőtt egy tárolódobozban hagytam. A fahéjas tekercs és a túl sok parfüm illata csapott az arcomba. Emberek, akiket nem ismertem, mimózát korcsolgattak, cipőben álltak a szőnyegen, amit én szőttem, és italokat tartottak a kezükben az asztal felett, amit órákig csiszoltam. Anyám elfordult a vendégektől, és meglátott. Nem tűnt megdöbbentnek, csak bosszúsnak. Tanya, hát itt vagy. Ne állj ott tétlenül. Gyere, segíts a desszertasztallal. Barbara egész reggel rohangált. Barbara, a húgom, aki mindig is az aranyifjú volt. Kezében egy pezsgős pohárral integetett, és mosolya nem ért el a szeméig. Épp időben, hogy segítsen nekem a cuccakák elrendezésében. Nem mondtam semmit. Nem tudtam semmit mondani. A házigazda, Tessa, egy családi barát, aki egyszer egy karácsonyi lapon érzelmileg távolinak nevezett, a tolóajtó mellett állt, mikrofonnal a kezében, és megköszönte mindenkinek, hogy eljött. Tapsoljuk meg csodálatos házigazdáinkat, Emer és Emeres Taylort és ragyogó lányukat, Emmy-t. Az nem az én nevem volt. Ott álltam, körülvéve emberekkel, akik mások álmát tapsolták abban a házban, amit én kemény munkával vettem meg. Olyan volt, mintha valaki kicsúszott volna a bőrömből, és valami díszes, szép, de belül üres dologgal helyettesítette volna. A zene visszarántott a valóságba. Valami pop remix dübörgött olyan hangerejűen, hogy a falak is rezegtek. Nem az a lejátszási lista volt, amit én állítottam össze ehhez a helyhez. Az lágy zezd és régi akusztikus gitár volt. Az a fajta zene, amit belélegzel. Ez pedig az a fajta volt, ami elnyom. Oda mentem a sarokba, ahol a Bluetooth konzol állt. A lejátszási listát megváltoztatták. Az enyémet törölték, egyszerűen eltűnt. Senki sem látta, hogy felvettem a távirányítót. Vagy talán látták, de nem érdekelték őket. Ez volt a mai téma. Az étkezőben valaki sangriát öntött az asztalterítőre. Nem akármilyen terítőre. Az én terítőmre. Fehér vászonra, finom levélmintával hímzett. Amit az első teljes munkaidős évem alatt vartam. Azóta minden költözésnél velem volt. Nem mintha ez a terítő értékes lenne, mondta valaki nevetve.
Nem hallottam, ki mondta. Megpróbáltam megszólalni. Anyám közénk állt. Ne kezd drámázni, Tanya. Ez csak egy buli. Csak egy buli. Jonas a sarokban ült, tányérja érintetlenül. Felnézett rám, szemei túl élesek voltak a korához képest. Nem mondott semmit, de mindent látott. Ez volt a legrosszabb. A konyhába mentem. Minden szekrény nyitva volt. A boros poharak, amelyeket egy különleges alkalomra tartogattam, a pulton álltak, rúzsfoltokkal borítva. A kisvárosi utazásokról gyűjtött bögrék úgy voltak használva, mint a szállodai ingyenes ajándékok. Kinyitottam egy fiókot, hogy levegőzzek, hogy újra összeszedjem magam. Ekkor láttam meg a szalvétákat. Emily Villa Bröncs felirat volt minden sarkára hímezve. Nem, Tanya, nem az én nevem. Összeszorítottam az állkapcsomat. Jonas csendben besétált. Megfogta a kezem. Nem szorította meg, csak az ujjait az enyémbe helyezte, mintha csak visszhangozná azt, ahogy régen volt, amikor még fiatalabb volt. Ezúttal nem veszítem el a hangomat, suttogtam magamban. Felnézett. Találkoztam a tekintetével. Egy pillanatig ott álltunk. Anya és fia, ennek a csendnek a valódi tulajdonosai. Megfigyeljük, mondtam. Csak egyelőre. Nem kerestem bizonyítékot. Még okot sem kerestem a haragra. De ott volt, szépen egymásra rakva, mintha oda tartozna, mintha mindig is ott lett volna. Egy halom meghívó a folyosói konzolon. Fényes, vastag kartonpapír. Valaki pénzt költött rá. Felvettem egyet. Az ujjaim remegtek, de nem az idegességtől. Inkább attól az érzéstől, amit akkor érez az ember, amikor valami szörnyűségbe igazolódik, még mielőtt befejezné az olvasást. A házigazdák Emer és Emeres Taylor és lányuk, Emily. Emily. Ez nem is az igazi neve volt. Barbara kezdte el használni az Emily nevet, amikor elindította az online márkáját. Azt mondta, jobban hangzik, kifinomultabbnak tűnik. Soha nem javítottam ki senkit. Miért is tettem volna? Megfordítottam a kártyát, és újra megnéztem. A nevem nem volt rajta. Még apró betűkkel sem. Pedig én vettem a házat, én fizettem az adót, én tisztítottam ki a csatornákat 2 héttel ezelőtt. Nem fájt. Nem pontosan. Inkább olyan fájdalom volt, ami a mellkasod szélén ül. Csak várj. Nem éles. Csak ott van. Anyám elsétált egy tálca apró tortácskával, és meglátta, hogy a meghívót tartom a kezemben. Ó, ez csak egy figyelmetlenség. Tudod, Barbara intézte az összes nyomtatást, mondta, mintha én a bevásárlólista pontosságán lovagolnék. Bólintottam, nem mondtam semmit. Csak elraktam azt a pillanatot a mentális mappába, amit azóta építettem, hogy beléptem az ajtón. Később elhaladtam a nappali mellett, és észrevettem a falat. Tudod, hogy néha csak akkor veszed észre, mi hiányzik, ha megállsz. Pontosan ez történt. Megdermedtem, bámultam. A családi fotó, amit tavaly hálaadáskor készítettem a állványommal és a távirányítómmal, eltűnt. A helyén Barbara esküvői portréjának nagyított vászonképe lógott. 5 éves, napszitta mosoly. Az ex-férje, aki 3 hónap múlva megcsalta, még mindig úgy mosolygott, mint egy lelkiismeretes ember. A vendégszoba felé sétáltam. Valami azt súgta, hogy nézzek utána. És valóban, a sarokban, mint egy elfeledett seprű, ott állt a hiányzó hálaadási fotó. A keret megrepett, a tetején por rakódott le, mintha senki sem próbálta volna óvatosan elmozdítani. Lehajoltam, felvettem, és a kabátom ujjával letöröltem a port. A kezem végig simította az üveget. Nem csak arról volt szó, hogy elfelejtett. Ez nem feledékenység volt.
Ez helyettesítés volt, szándékos módosítás. Nem felejti el az ember, ki készítette a fotót, suttogtam. Csak úgy döntesz, hogy kicseréled a pillanatot. Visszamentem a nappaliba. Barbara túl hangosan, túl vidáman nevetett egy csoport ismeretlen nővel. Az egyikük bort korcsolgatott és a konyhát csodálta. Emily, ez lenyűgöző. A nő azt kérdezte, te tervezted ezt a teret? Barbara nem habozott. Természetesen kaptam segítséget. Mosolygott. A család mindig összejön, amikor szükség van rá. A gyomrom összeszorult. Nem a meglepetés miatt. Ez tipikus Barbara volt. Majdnem kinyitottam a számat. Aztán éreztem, hogy Jonas ujjai megszorítják a kezemet. Olyan csendesen jelent meg mellettem, hogy észre sem vettem. Nem szorította erősen, csak határozottan. Csendes kérés. Ne. Most ne. És nem tettem. Cheryl pillanatokkal később elsuhant mellettem, a szeme csak úgy elsiklott rajtam, mintha egy oszlop vagy egy növény lennék. Próbálj meg nem elrontani, mondta halkan. Mindig is nagyon érzékeny voltál a dicsőségre. Ez csak szórakozás. Nem válaszoltam. A szemem csípett, de nem jött könny. Nem az erőmből, csak a fáradtságból. Van különbség. Kimentem a hátsó teraszra. Senki sem követett. A parti zajai messzinek tűntek onnan. Leültem egy székre a teraszon, és bámultam a tavat, ugyanazt a tavat, amelyet akkor bámultam, amikor először aláírtam a szerződést. Amikor elképzeltem a kávéval és csenddel teli reggeleket, nem a tömegeket és a lopott neveket, minden túlórás műszakra, minden elhalasztott vásárlásra, minden döntésre gondoltam, amely ide vezetett. Mindent jól csináltam, csendben, taps nélkül. És mégis, nem engedték, hogy megkapjam ezt. Lehorgasztottam a vállamat. Nem a vereség miatt, hanem a beletörődés miatt. Nem távolítottak el a történetből. Eleven nem is írtak bele. Ahogy a nap egyre alacsonyabban állt, aranyos hullámokat vetve a tóra, Jonas odajött és leült mellém. Nem szólt semmit, csak odahajolt. Azt hiszik, minden az övék, mondtam, mert soha nem kellett semmit sem megkeresniük. Nem válaszolt. Csak ott maradt. És abban a csendben elkezdtem tervezni. Tovább maradtam a teraszon, mint kellett volna. A mögöttem zajló buli nem halványult el, csak elmosódott, mintha valaki rosszul állította volna be a kamera fókuszát. A nevetés hullámokban emelkedett és csendesedett, amiben nem akartam részt venni. A testem elszakadt mindeztől, mintha elutasította volna a zajt, a szagokat, a levegőt. A szellőben rozmaring és kiömlött prosecco illata volt. Az illat egyszerre volt erős, édes és savanyú. Emlékszem, hogy milyen furcsának találtam, milyen gyorsan tud valaki a biztonságos helyedet a saját játszóterévé változtatni. Aztán meghallottam őt, Jonast. Léptei lágyak, tétovázók voltak. A szeme nem találkozott azonnal az enyémmel. Egy pohár narancslevet tartott a kezében. Ránézett, majd felém. Ne idd meg azt, amit neked töltöttek, suttogta. Ez az egy mondat mindent megváltoztatott. A hátam kiegyenesedett, de nem hagytam, hogy az arcomon látszódjon. Letérdeltem mellé, és halkan beszéltem. Miért ne? Ő idegesen hajolt előre. Láttam, hogy Barbara néni beletett valamit. Aztán nevetett Nanával. Mindannyian nevettek. Nem kérdeztem többet. Nem akartam megijeszteni, vagy megerősíteni valamit, amivel még nem voltam kész szembenézni. Csak bólintottam. Elvettem a poharat a kezéből, és úgy tartottam, mintha semmi sem történt volna. Belül fortam. Korábban már paranoiásnak nevezték. Azt mondták, túl sokat olvasok a dolgokba. Érzékeny vagyok, túl sokat gondolkodom.
Így kondicionáltak arra, hogy csendben maradjak, hogy éppen annyira kételkedjek magamban. De a fiam is látta. És mondott valamit, ami többet jelentett minden másnál. Megcsókoltam a homlokát, és mondtam neki, hogy üljön le a konyhai sziget mellé, és várjon meg. Visszamentem a szobába az érintetlen pohárral a kezemben. Barbara meglátott, és egyenesen felém tartott, karjait széttárva, hangosan kiabálva. Itt van, énekelt. Ne légy kínos, húgom. Mindannyian csak azt akarjuk, hogy érezd magad a közösség részének. Ölelése úgy ölelt körül, mint egy háló. Hamis melegség, túlzott szeretet, minden szem ránk szegeződött. Acélkeménységgel öleltem vissza. Aztán olyan hangosan suttogtam, hogy csak ő hallhassa. Már is jobban érzem magam a közösségben, mint kellene. Kissé megrezzent, én annyira, hogy észrevegyem. Aztán újra mosolygott a tömegnek. Nem álltam meg, amíg el nem értem a szoba közepén álló hosszú asztalt. A vendégek éppen ettek, kocintottak. A zene zümmögött a csevegés alatt. Barbara székének mögé álltam, és annyira emeltem a poharat, hogy ő is láthassa. Te választottad ezt nekem, igaz? Mondtam nyugodtan. Neked kell meginnod az első kortyot. Megállt, pislogott, körülnézett. Most már minden szem ránk szegeződött. Nevetett. Tanya, komolyan? Ragaszkodom hozzá, mondtam, nyugodt hangon. Az emberek figyeltek. A társadalmi nyomás hatott. Mosolygott, elvette a poharat, és ivott. Nem az egészet. Csak annyit, amennyit kellett. Szó nélkül leültem vele szembe. Az idő nem állt meg, de a fejemben lelassult. Nem őt figyeltem, hogy vajon történik-e valami. A többieket figyeltem, hogy vajon más is észrevette-e, ami történt. A Cheryl a szoba túlsó végéből nézett rám, arckifejezése kiolvashatatlan volt, nem riadt, csak számító. Jonas csendben ült a sarokban, mint egy sakkfigura. Senki sem vette észre, amíg már túl késő nem lett. Nem következett káosz. Barbara nem omlott össze. Nem volt kiabálás, nem voltak vádaskodások. A világ tovább forgott, de valami megváltozott. Éreztem. Hangoskodás nélkül nemet mondtam, magyarázat nélkül határt húztam. Barbara nem említette többé a poharat. Visszatért a csevegéshez, a nevetéshez, a vendégek elbűvöléséhez, de a szeme időnként másképp pillantott rám. Nem bosszúsan, nem gúnyosan, hanem óvatosan. Ez új volt. Még nem voltam hatalmas, de nem is voltam láthatatlan. Ez volt a kezdet. Újra Jonas mellé ültem a teraszon. Ő hozzám hajolt, a fejét a vállamra tette. A tó törött darabokban tükrözte a késő délutáni eget. Ez nem bosszú, mondtam halkan. Ez emlékeztető. Még mindig itt vagyok. Ő nem mondott semmit, csak közel maradt. A hátsó ablakok felé néztem, ahol a lámpák világítottak és hangok hallatszottak, és megfogadtam magamnak valamit. Legközelebb, mondtam. Nem csak túléljük a partit. Megváltoztatjuk a termet. Barbara visszatért a középpontba, mosolygott, korcsolgatta az italát, és úgy szívta magába a figyelmet, mintha az oxigén lenne. A terasz lehűlt, de a bőröm alatt a hőség nem múlt el. Néhány méterre álltam, a pohár még mindig a kezemben, ugyanaz a pohár, amelyről Jonas figyelmeztetett. A tenyeremben feküdt, mint egy kihívás. Ránéztem, aztán a hosszú asztalra, amelyet színpadul használt. Oda mentem hozzá. Nem siettem. Senki sem vette észre, amíg elég közel nem kerültem ahhoz, hogy a poharat az ő tányérja elé tegyem, mint egy pincér, aki valami különlegeset hoz. Te választottad ezt nekem, igaz? Mondtam, nyugodtan, mint a mögöttünk lévő tó.
Először te élvezd meg. Csak egyszer pislogott, de én észrevettem. A pohárra nézett, aztán rám, majd a vendégekre, akik észrevétlenül elcsendesedtek, ahogyan az a szobákban lenni szokott, amikor feszültséget éreznek, mielőtt az agyuk felzárkózna. Kezét lassan, szinte habozva emelte, de a mosoly továbbra is az ajkán maradt. Felemelte a poharat. Egy kortyot ivott, épp annyit, hogy elkötelezze magát. Letette, és elmosolyodott. Nos, ez üdítő. Hátra léptem. Nem esett több szó, nem emelkedett fel a hang, nem tört össze tányér, de éreztem, hogy valami megváltozott a szobában. Hullámzás a nézők szemében. Az egyik vendég rám pillantott. Nem ítélkezően, nem is kíváncsian, csak észrevette. Cheryl elkapta a tekintetemet. Nem rezzent meg, nem mosolygott, csak tartotta a tekintetét, mintha tudta volna, hogy valami elkezdődött, de nem volt biztos benne, hogy meddig fog elmenni. A vacsora úgy folytatódott, mintha mi sem történt volna. Leültem Jonas mellé. Az asztal ismét zsongani kezdett. A villák csengtek. A nevetés újra felcsendült, mintha valaki feltekert volna egy gombot. Nem szóltam. Nem is kellett. Barbara egy vendég kérdésére a villáról válaszolt, és könnyed mosollyal azt mondta, arra készülünk, hogy a hétvégi házunká tegyük. Jó alapjai vannak. Lassan rágtam. A kezem az asztal alatt maradt, hogy senki ne lássa, milyen erősen szorítom a szalvétát. A szalvéta ugyanolyan hímzéses volt, mint az anyám esküvőjén 20 évvel ezelőtt. Jonas csendben volt, a kenyérszelet sarkát piszkálta. Aztán Avery, a legfiatalabb unokatestvér, odabotorkált egy cukormázas cupcakekel a kezében. Megrántotta az ujjam. Megfordultam. Emily pedig azt mondta, te csak az unalmas dolgokat fizetted, mondta. Ő tette széppé az egészet. A mellkasom nem szorult össze. Megkeményedett. Ránéztem, és gyengéden mosolyogtam. Nos, a szép dolgok elhalványulnak, de az unalmas dolgok tartják össze az egészet. Bólintott, mintha megértette volna, majd elszaladt. Jonas rám nézett, és aznap este először mosolygott. Aznap este nem csináltam botrányt. Még nem. Ehelyett asztaltól asztalig jártam, és látszólag véletlenszerű kérdéseket tettem fel. Honnan ismered Barbarát? Megemlítette, hol lakik most. Először járt a villában. A legtöbbjük udvariasan mosolygott. Néhányan homályosan válaszoltak. Néhányan túl sokat árultak el, ahhoz, hogy megerősítsem, amit már gyanítottam. Barbara ezt a helyet a sajátjaként adta ki. Tessa a poharak újratöltése közben odajött. Hangja mézédes volt. Emily azt mondta, hogy csak ideiglenesen tartózkodj itt. Azt mondta, hogy ez egy családi projekt része. Nagyon kreatív. Felhúztam a szemöldököm. Ezt mondta. Nem vártam meg a válaszát. Jonas a desszertasztal közelében állt, és olyan szkeptikusan nézte a cukormázat, mint egy gyerek, aki megtanulta, hogy nem minden, amit kap, biztonságos. Lehajoltam, és suttogva mondtam, emlékszel arra a történetre, amit régen meséltem neked a báránybőrbe bújt farkasokról? Bólintott. Most egy ilyen nyájban állunk. Mire elvitték a tányérokat, és lecsökkentették a terasz világítását, Cheryl megtalált, ahogy egyedül álltam az oldalsó kapu közelében, és néztem az emberek szilusztjait, akik a kocsiukhoz tartottak. Mellém állt, és először csendben maradt. Kérlek, ne roncsd el ezt, mondta végül. A húgod végre önmagára talált. Nem néztem rá. Milyen áron, anya? Csend. Kissé megfordultam. Gondoltál már arra, hogy talán én is végig önmagam voltam? Csak nem figyeltél rá. Sóhajtott, és a vállamra tette a kezét.
Nem vigasztaláskép, csak rutinból. Néha az erőseknek fel kell áldozniuk a reflektorfényt. Néha, mondtam, az erősek elfáradnak. Ott hagyott engem, csak a susogó levelek és a saját igazolásának zúgése társaságában. Mire a lámpák elhalványultak, már visszahúzódtam, nem fizikailag, hanem mentálisan, érzelmileg. Jonas mellett álltam a terasz szélén, mindketten alig láthatóak voltunk a fényfüzér árnyékában. A vendégek zsongtak, poharaik félig tele voltak, a vacsora után újra felpesdült a nevetés. Úgy néztem mindezt, mint aki a színfalak mögül nézi a darabot. Örömnek tűnt, de nem az enyém volt. Tessa a mikrofon mellett állt. Hangja mindig túl édes volt. Túlzottan szimpadias. És most, mondta ragyogó arccal. Kocincsunk arra a nőre, aki megvalósította ezt az álmot. Arra a nőre, aki lelket adott ennek a helynek. Emire. A név erősebben érintett, mint gondoltam. Taps következett. Hangos, automatikus, lelkes, mintha mindez igaz lenne. Mintha mindenki, aki tapsolt, tényleg elhitte volna. Nem mozdultam, nem pislogtam. Csak Jonas kezében lévő pohárra bámultam, arra, ahogy a kondenzvíz lecsúszott az ujjaira. Tényleg nem látnak téged, ugye? Kérdezte halkan, de élesen. Nem válaszoltam. Hogyan válaszolsz erre, amikor ez az igazság? Soha nem láttak engem. Csak azt, amit felhasználhattak. A villa, a padló, amit kézzel csiszoltam, a gerendák, amiket egyedül festettem, a tető, amit fizettem, hogy megjavítsák, most már másé, legalábbis az ő szemükben. Aztán jött a torta. Egy ezüsttálcát gurított elő egy fiatal pincérnő, aki úgy nézett ki, mintha inkább máshol lenne. A tetején egy 3 emeletes, vajkrémmel borított sértés állt. Gratulálunk, Emily! Ez állt a felső rétegen. Nem Emily és Tanya. Nem a családunk új kezdete. Csak Emily. Cheryl büszkén tapsolt, mint egy szépségversenyen. Anya. Végre megérdemelte, mondta senkinek sem címezve, de elég hangosan ahhoz, hogy én is halljam. Mit érdemelt meg? A csendemet. Barbara kecsesen előrelépett, és úgy vette át a kést, mintha magát a legacité vágná fel. A kamerák villogtak. Néhány idősebb vendég megtörölte a szemét, mintha ez a pillanat jelentett volna valamit. Aztán elfordultam, és a tűzrakóhely felé sétáltam. Szükségem volt rá, hogy valami égőre bámuljak. A hang mögöttem alacsony zúgógéssé halványult, mint a tinidis, amellyel megtanultál együtt élni. Jonas követte, ahogy mindig. Nem néztem rá, amikor megkérdezte, miért nem mondtál semmit? Az igazat mondtam. Mert arra tanítottak, hogy ne tegyem, mert ha megteszem, az drámának nevezik. Nem vitatkozott. Csak leült mellém, és csendje sűrűbb volt, mint a tűzifából kanyargó füst. De ezzel nem ért véget. Barbara később megtalált, ahogy egy szelettortát tartottam a kezemben, mintha békülni akarnék. Bár a testtartása egyáltalán nem sugalt békét. Kóstold meg, húgom, mondta. Túl vidám volt, túl édes. Te is részese vagy ennek. A tortára bámultam. Folyamatosan olyan dolgokat adj nekem, amik nem nekem szólnak. Mondtam, és elvettem, ami ott volt. Nevetett, majd kissé előrehajolt. Mindig mindent magadról szól. Ezért nem működik semmi, ha te is ott vagy. Éreztem a törést. Nem hangos, nem rendetlen, csak tiszta. Végleges. Cheryl rossz reflexként jelent meg. Ne ronzd el, Tanya. Ez az ő pillanata. A hangom hangosabb volt, mint vártam, amikor kijött. Nem terveztem. Csak úgy történt.
Minden alkalommal, amikor lélegzem, azt hiszed, hogy ez fenyegetés neki. Miért olyan sértő a jelenlétem a terveidre? Az asztalnál csend lett. Néhányan elfordították a tekintetüket. Egy pár kínosan felállt, és úgy tett, mintha mosdóba kellene mennie. Elmentem, mielőtt még többet mondhattam volna. Tudtam, hol van a határ, és végül átléptem. A villában becsaptam magam mögött a tolóajtót, nem a drámai hatás kedvéért, hanem mert szükségem volt egy hangra, ami illett az érzéseimhez. Fel-alá járkáltam a nappaliban, cipőm belemélyedt a szőnyegbe, ami tavaly ősszel magam választottam ki. Lélegzetem hevesen szakadt, kezeim remegtek. Kinyitottam a laptopomat, átkattintottam a fájlokat, átnéztem őket, amíg meg nem találtam, amit kerestem. Ott volt, a nevem, Tanya Jackson. A szerződés, az engedélyek, a vállalkozói megállapodások minden oldalán suttogtam a képernyőnek. Akkor miért érzem úgy, hogy semmi sem az enyém? Léptek hallatszottak mögöttem, Jonas. Egy szelettortát tartott a kezében, ugyanazt, amit Barbara korábban kínált nekem, és amit nem ettem meg. Óvatosan letette az asztalra, leült velem szembe. Nem kell megenned, amit felszolgálnak, mondta. Ránéztem, majd elnevettem. Áttört rajtam, mint egy repedés a betonon. Ő csak kissé elmosolyodott. Letöröltem a szemem. Ránéztem a tortára, majd vissza rá. Nem, mondtam. Befejeztem, hogy lenyeljek azt, ami nem táplál. Mire az utolsó autó motorja elhalványult a kavicsos úton, a villa csendesebb volt, mint az elmúlt napokban. Nem békés, csak üres. Egyedül álltam a nappaliban, körülvéve egy ünnepség maradványával, amit nem kértem és amiben nem vettem részt. Lassan végigmentem a szobán, egyenként. A díszpárnáimat felváltották olyan élénk színűek, amelyeket nem én vettem. A bolha piacon vásárolt kerámia lámpa eltűnt az olvasósarkból. A kedvenc bögrém, amelyet Jonas festett nekem, amikor 7 éves volt, eltűnt. Az étkezőasztalt elmozdították. A szőnyeg félig feltekerve hevert, mintha valaki másfajta életet akart volna itt megrendezni. A sarokban egy doboz állt. Rajta az állt, villakellékek, Emily bemutatkozó partia. Emily, megint ez a név. Kinyitottam a dobozt. Hamis könyvek dekorációként, előre megírt idézetekkel, mint például neves, szeres aranyfóliával. Olcsó márkajelzés, hitelesnek álcázva. Valami valódira volt szükségem. Oda mentem a fiókhoz, ahol a mappámat tartottam, a saját mappámat. Okiratok, biztosítások, felújítási szerződések. Belenyúltam, de semmit sem találtam. A mappa eltűnt. Átnéztem minden fiókot, aztán a hálószobámat, majd az irodát. Semmi. Először azt hittem, talán csak elrakták. Talán Cheryl rendet rakott, és elfelejtette elmondani. De minél többet kerestem, annál jobban szorult a mellkasom. Ez nem véletlen volt. Ez nem buli volt. Ez egy átvétel volt. Ott álltam egyedül a saját házamban, és rájöttem, milyen mélyre ment ez az egész. Az étkezőben egy halomszalvéta maradt hátra. Fehér vászon, monogrammal. Felvettem egyet. Emily-es isztőit. Őszi kollekció. Nem egy apró részlet, nem egy aranyos címke, hanem egy nyilatkozat. A hüvelykujjam végig simította a varrott betűket. Úgy éreztem őket, mint egy zúzódást a bőröm alatt. Az egyik ezüstálca alatt találtam egy étkeztetési számlát, amelyet az Anderson családnak állítottak ki. Anderson, Barbara ex-férjének vezetékneve. Már a sajátját sem használta. Az egyik kezemben a szalvétát, a másikban a számlát tartottam. A gyomrom felfordult, nem az árulás miatt. Abból már elegem volt,
hanem a merészség miatt. Eszembe jutott a villa számára tervezett címer. Tavaly egy csendes téli hétvégén éjszakába nyúlóan kézzel rajzoltam egy monogramot, amelynek jelentése volt. A kezdőbetűim, egy dátum, egy kis tölgyfa az erő szimbólumaként. Az a címer most sehol sem volt. Az irodába mentem. A biztonsági másolatoknak ott kellett lenniük. Kinyitottam a laptopot. Régi, lassú, de ismerős. Átkutattam az ingatlanok dokumentumainak mappáját. A PDF ott volt, csak az aláírási oldal hiányzott. Megnyitottam az email-jeimet, és megtaláltam az eredeti fájlt, amit a tulajdonjogi társaságnak küldtem. Ott volt, teljes, érintetlen. Aztán valami más is felkeltette a figyelmemet. Egy mappa a megosztott meghajtón, közös családi ingatlanjavaslat. Rákattintottam. Benne volt egy jogi tervezet, egy PDF, amelynek címe előzetes közös tulajdonosi megállapodás volt. Barbara és Cheryl volt a villa közös tulajdonosaként feltüntetve, hivatkozva a család konszolidációs erőfeszítéseire és a közös érdekek újrarendezésére. Senki sem szólt nekem egy szót sem, nem volt megbeszélés, nem kérték, hogy nézzem át, csak a hátam mögött készítették el a papírokat, átalakítva mindent, amit felépítettem, olyanná, amit ők a sajátjuknak nevezhetnek. Az állkapcsomat összeszorítva bámultam a képernyőt. Aztán felhívtam Ericet. A második csengetés után vette fel. Nem köszöntem. Elkezdték, mondtam. Elhallgatott, majd azt mondta, küldjek el neki mindent azonnal. Megcsináltam, aztán vártam. Nem sokkal később Cheryl visszajött egy tálcával, rajta a megmaradt cupcakeekkel. A konyhai pultra tette őket, mintha semmi sem változott volna. Oda mentem hozzá. Hol van a tulajdoni lapom? Nem rezzent meg. Elraktam. Nem akartuk, hogy elvesszen a sok jövésmenés közben. Kik? Kérdeztem. És ki adott neked engedélyt? Mindig is megosztottad a nővéreddel, mondta. Igen, ez nem új dolog. Nem, mondtam, közbelépve. Ez nagyon más. Én megdolgoztam érte. Ő meg csak megrendezte. Cheryl szeme összeszűkült. A család nem a tulajdonról szól, Tanya, hanem az áldozatról. Hosszan és keményen néztem rá. Akkor itt az ideje, hogy egyszer valaki más is áldozatot hozzon. Nem vártam meg a válaszát. Megfordultam és elsétáltam. A telefonom már a kezemben volt. Újra felhívtam Ericet. A reggel olyan csenddel kezdődött, amilyen csak vihar után lehet. Amikor a dolgok annyira lecsillapodnak, hogy láthatod, mi tört össze. Reggelit készítettem, ahogy mindig, inkább szokásból, mint éhségből. Pirítós Jonasnak, kávé nekem? A levegő még mindig nehéz volt, mintha a villa még nem döntötte volna el, hogy ki akarja lélegezni. Jonas besétált a konyhába. Nem mosolygott, a vállai feszültek voltak. Megcsípett, mondta. Letettem a bögrét. Mi? Barbara, azt mondta, csak vicc volt, de nem volt vicces. A harag nem tűzszerűen csapott le. Hidegen. Összeszedetten. Hol van? A hátsó teraszra mutatott. Letöröltem a kezemet egy törülközővel, és kimentem. Cheryl is ott volt, Barbara és 2 vendég mellett állt, akik még mindig ott lógtak, mintha nem vették volna észre, hogy megváltozott a hangulat. Nem kiabáltam, nem vádoltam. Ha még egyszer kezet emelsz a gyermekemre, mondtam, még viből is, megizömöd azt az oldalamat, amelyet ez a család túl sokáig figyelmen kívül hagyott. Barbara pislogott, majd önelégülten mosolygott, mint mindig. Ugyan március. Csak vicc volt. Te mindig olyan hideg vagy. Cheryl bekapcsolódott, mert mindig így tett. Az emberek ezt mondják, Tanya,
te távolságtartó vagy, kemény. Mosolyogtam. Nem olyan mosollyal, ami megbocsát, hanem olyan mosollyal, ami tükröt tart. Hidegnek nevezik azokat a nőket, akik végre abbahagyták a hülyeségek szórakoztatását. Egyikük sem válaszolt. Visszamentem a házba. Később, a konyha melletti folyosóról újra hangokat hallottam. Megálltam. A falak ebben a házban vékonyak. Mindig úgy viselkedett, mintha jobb lenne mindenki másnál. Az egyik nő azt mondta, hogy jéghideg a hangja. A másik hozzátette, soha nem illeszkedik be, még a saját rokonai közé sem. Bementem a szobába. Nem kiabáltam. Nem törtem össze semmit. Csak letettem egy tálcát tiszta csészékkel, elég erősen, hogy felkeltsem a figyelmüket. Vicces, mondtam. Mindig azt hittem, hogy a melegség a cselekvésből fakad, nem a színészkedésből. Tessa, aki mindig békéltető volt, gyenge mosolyt villantott. Tudod, Tanya, téged tisztelnek, csak félreértenek. Csendben tisztelnek, mondtam. Szándékosan félreértenek. Ez az én életem története. Megfordultam és elmentem. Jonas és én délután sétáltunk a tó körül. Az ég ismét szürke volt, lágy és csendes. Ő nem sokat beszélt. Én igen. Csendben maradtam, mert azt hittem, így lehet túlélni. Azt mondtam, ha elég sokáig mindent magamba folytok, végül meg fognak látni. Ő egy követ rúgott a vízbe. És most mi lesz? Kérdezte. Elmegyünk. Megrázta a fejem. Nem, ők mennek el. Ez a ház az én nevemre van bejegyezve. Ez az élet az enyém. Nem sétálok el tőle. Visszatértünk, és Barbara és Cheryl épp a dekorációkat csomagolták, még mindig úgy téve, mintha a világ nem változott volna meg alattuk. Nem szóltam hozzájuk. Egyenesen az ajtóhoz mentem, elővettem a kulcsokat, és kicseréltem az árbetétet. Kevesebb, mint 3 perc alatt megvolt. Egyszerű, mechanikus, végleges. Barbara végül felnézett. Tényleg szükséges ez? Ahogy a légzés is, mondtam. De az emberek hajlamosak nem észrevenni, amíg el nem veszik. Aznap este összehívtam egy megbeszélést a teraszon. Cheryl, Barbara, Tessa, csak ők 3 ültek azokon a vasszékeken, amelyeket én fizettem. Én álltam. Nem tart sokáig, kezdtem. Nem én vagyok a probléma, amit egymás között folyton felhozol. Én vagyok az igazság, amit megpróbáltál kitörölni. Mindegyiküknek átadtam egy lezárt, hivatalos, friss borítékot. Bennük volt egy Erik által megfogalmazott felszólítás. Minden határt felvázolt. Barbara már nem használhatja a tulajdonomat, a nevemet vagy a terveimet a márkájában. Írásbeli engedély nélkül nem léphet be a házba. Nincs több Emily rendezvény. Cheryl kinyitotta a borítékot, szája már tiltakozásra készült. A árulásnak nincs mentsége, mondtam. Csak következményei vannak. Megfordultam, visszasétáltam a villába, és ezúttal úgy csuktam be magam mögött az üvegajtót, mintha számítana. A reggel lágyan érkezett, de nem éreztem békét. Olyan nyugalom volt, ami közvetlenül egy csonttörés előtt jelentkezik. Kimentem a teraszra, éppen akkor, amikor a vendégek kezdtek visszatérni, a magas szarkú cipőik kopogtak a csempén, hangjuk vidám volt, nem tudták, mi történt. Újabb ünnepség kezdődött. Ezúttal zászlókkal, lufikkal és egy új hazugsággal, amit örökségnek álcáztak. Emily ingatlan életmódjának bemutatója járt a bejáratnál lévő táblán. Alatta egy nagy, nyomtatott tábla állt Barbara mellett. Emily középen, karjait keresztbe fonva, mintha valami nagy dolgot ért volna el. Mögötte egy fotó volt a villáról, amelyet saját verejtékemmel és megtakarításommal építettem. Átnéztem a berendezést. Ott,
Az italok asztala mellett voltak a tervezőtáblák. A rajzaim, az elrendezésem, a színválasztásom, Emily víziótáblájaként címkézve. Cheryl mosolyogva haladt a tömegen keresztül, és szentáldozásként osztogatta a pezsgőt, mintha 2 nappal ezelőtt nem hazudott volna nekem. Egy kockás, blézeres férfi közeledett. Soha nem láttam még. Biztos büszke vagy a húgodra, mondta, kezében egy pohárral, és a kiállításra mutatva. Tényleg nagy dolgot vitt véghez. Nem rezzentem meg. Nem ő építette ezt a színpadot, mondtam. Csak megtanulta, hogyan álljon rá. Pislogott. Mosolygott, mintha nem értené, mire gondolok. Nem értette. A legtöbbjük nem értette. Barbara vette át a mikrofont. Hangja elbűvölő volt, és szimpadias alázatosságot sugárzott. Ez az út a rugalmasságról szólt, mondta. Arról, hogy a hamuból szépséget teremtsünk, hogy visszaszerezzük azt a teret, amely egykor elérhetetlennek tűnt. A közönség tapsolt, bólogatott, mintha ez egy TED előadás lenne. Én mozdulatlanul álltam, a mappát az oldalamhoz szorítva. Aztán kimondta. És ma üdvözöljük Önöket az Anderson estateben, új fejezetünkben. Oda mentem mellé, nyugodtan, határozottan. Rám pillantott, mosolya kissé megremegett. Átvettem a mikrofont. Mielőtt kocintanátok, mondtam, van valami, amit talán látni szeretnétek. Kinyitottam a mappát. Benne voltak az eredeti tervrajzok, a vállalkozói szerződések és az összes tervezési dokumentum, mindegyiken az én nevem, aláírva, lepecsételve, dátummal ellátva. A közönségből zihálás hallatszott, mint a szél a száraz levelekben. Tudom, hogy sokan azt hallottátok, hogy ez egy családi projekt volt. Folytattam, hogy Emily vagy Barbara vagy akárki is ő alkotta ezt, de ennek a háznak minden centimétere, minden deszkája, minden terve az enyém volt. Jonas a tömeg hátsó részéből behelyezte az USB-t a kijelzőbe. A képek egymás után váltogattak. Az emailjeim, vázlataim, végleges tervrajzaim, majd egymás mellé helyezett összehasonlítások, amelyek Barbara másolt verzióit mutatták. Egy férfi a hátsó sorban kimondta, amit a legtöbbjük gondolt. Várjunk, ez a tiéd volt? Bólintottam. Igen, minden szög, minden cserép, minden név, amit eltávolítottak erről a házról, hogy valaki másét ráírhassák. Barbara feszült, erőltetett nevetést hallatott. Ez egy együttműködés volt. Mindenki tudta. Nem hagytam, hogy befejezze. Egy együttműködés, ahol nem hívtak meg a saját házavató bulimba. Ez elhallgattatta. Cheryl előrelépett, remegő hangon. Vegyünk egy pillanatnyi szünetet, mondtam, letettem a mikrofont az asztalra, és elsétáltam. Később Jonasszal a móló szélén ültünk. Levettük a cipőnket. A tónak nem számított, milyen név állt a postaládán. Ugyanúgy csillogott. Egy ideig csendben volt, majd megkérdezte, gondolod, hogy visszajönnek? Megpróbálják, feleltem. De a zárakat kicserélték. Belenyúltam a táskámba, és elővettem a fehér szalvétát, azt, ami az első napon volt nálam, és amelyen borfoltok és mások új lenyomatai voltak. Megtisztítottam, összehajtottam, és magam mellé tettem a mólóra. Nem kell kiabálni, hogy leleplez egy hazugságot, mondtam. Néha csak fel kell mutatnod az igazságot. A villa ismét csendes lett. Nem olyan csendes, mint 2 nappal ezelőtt, amikor feszültség és színlelés töltötte be, hanem olyan csendes, mint egy szoba, amely végre kilehelte a levegőt. Egy színlelés nélküli tér. Átsétáltam rajta, egyik kezemben egy szemetessákkal, a másikban egy ruhával. Nem siettem, csak befejeztem. Üres poharak sorakoztak a pulton. Ráncos szalvéták feküdtek a székek alatt, a sarkokban a lufik leeresedtek, mintha tudták volna, hogy a műsornak vége.
A folyosó íve alatt a padlón találtam egy összehajtott, olcsó nyomtatványt. Köszönjük, hogy Emily megoszthatta velünk a történetét. Egyszer elolvastam, csak egyszer, aztán gondolkodás nélkül a szemétbe dobtam. A konyhában újra letöröltem a már tiszta edényeket, nem azért, mert piszkosak voltak, hanem mert olyanok fogták meg őket, akik nem tartoznak ide. Ez visszahódítás volt, nem házi munka. Körülnéztem, és suttogva mondtam, nem Jonasnak, nem a szobának, hanem magamnak. Ez újra az enyém. A telefonom zümmögött a pulton. Hangposta. Nem kellett megnyitnom. Cheryl hangja már is megszólalt. Megint túlreagáltad, de már megtörtént. Megkaptad a pillanatodat. Remélem, megérte. Törlés. Nincs szünet. Nincs visszajátszás. Oda mentem a szekrényhez, a tűzhely felettihez, és elővettem a összehajtott és megőrzött ágyneműt. A régi asztalterítőt, azt, amelyiken levélhímzés volt, azt, amelyiken kiöntöttek valamit, és nevettek rajta. Most már tiszta volt, az enyém. Ráterítettem a reggeliző asztalra. Jonas bejött, leült, még mindig dörzsölte az álmosságot az arcából. Mi az? Kérdezte. Az első dolog, amit valaha vettem egy otthonhoz, mondtam. Senki sem segített. Senki sem mondott semmit. Csak én. Bólintott, lassan rágott, majd valami váratlant mondott. Nem kell megmagyaráznod, miért fontos. Érzem. Egy pillanatig bámultam rá, aztán csak mosolyogtam. Aznap délután egy futár kopogott az ajtón. Nem kellett aláírni. Kinyitottam a dobozt, és kivettem egy helyi magazint. Fényes borító, túlságosan stilizált cím. Az Anderson-isztőit, az erő ünnepe. Egyszer, élesen, gyorsan felnevettem, és letettem a pultra. Meg sem nyitottam. Nem kellett megneveznie. Tudtam, mit nem mondott. És az elég volt. Később, mielőtt az ég barnává vált, Barbara megjelent. Az ajtó előtt állt. Nem nyitottam ki. Visszavonták a márkaépítési szerződést. Azt mondta, valaki továbbította a prezentációt. A neved mindenhol ott van. Nem küldtem semmit, válaszoltam. Csak abba hagytam a tények elrejtését. Lenézett a kezeire, majd felnézett. Te nyertél. Gratulálok. Soha nem volt verseny, mondtam. Csak lopás és igazság. Idősebbnek, fáradtabbnak tűnt, mint valaha. Úgy állítottál be, mint egy csalót. Nem állítottalak be semminek, mondtam. Csak hagytam, hogy az emberek lássák. Be sem kért, csak elment. Azon az estén Jonas és én a hátsó teraszon ültünk, és néztük a vizet. Néha a győzelem nem is tűnik győzelemnek. Mondtam neki. Csak csend van. Az rossz. Kérdezte. Nem, mondtam, a csend az, amivel a gyógyulás kezdődik. Utána nem sokat beszéltünk. A szél lágyan fújt. Csak egy kicsit rángatta az asztalterítőt, épp annyira, hogy megmozduljon. Aztán jött az utolsó értesítés, egy családi csoportba való meghívás. Nincs üzenet, csak meghívás. Elutasítottam. Nincs magyarázat, nincs folytatás. Kinyitottam a laptopomat, egy üres dokumentumot, fejléc nélkül, újrahasznosított nevek nélkül. A cím a tetején a nevem házát jelölte. Már nem volt szükségem arra, hogy valaki kimondja. Már tudtam, hogy az enyém. Néhány történet nem tapsviharral végződik. Néhány csak azzal, hogy senki más nem beszél rá.